Meg is érkeztünk a Lego House-ba. Be kell váltani a jegyünket karszalagokra. De itt vannak a kis... Jó! Így jó? Jó, hát most már nem tudod visszaszedni. És a Pisi is ott van. Oda vagyunk a Experience Zone-hoz. Na, menjünk! Azt itt végigvlogolom. Van kiállítás. De jól néz ki. Az megvehető. Az megvehető Mona Lisa? Nem, a másik biztos. Ezen? Ja. Ezeket nem vágom, ez a hullámos, az tudja, hogy ez... Nem tudom. De jól néz ki. Na majd bejövünk a sztorba is. Mert itt ugye vannak olyan helyek is, amit amúgy ingyen tudsz látogatni. Hát minden, ami ezen kívül van. Ja. Azt tudod. Jaj, de jó, itt lehet fotózkodni. Nem jó pénzre. Miért? Hát nem, te ide beállsz és csinálsz egy képet. De mit csinál? Csak a Lego dolgozott, meg az ilyen különböző Legókat is az személyek kapnak. Ja, látom, Limited Edition 2. Minden évben. 3, 1. Ó, itt végig tudjuk nézni őket. A 4-es. Ja, ezek az ilyen dolgozói bónuszok. Szerintem igen, vagy Hát lehet, hogy itt lehet venni meg őket. lehet. Nem vagyok benne biztos. De ennyi. De ezek tök drágák amúgy átlagban. Ja. Ja, itt meg itt van, hogy készül. Ja, mert az a gép volt az egyik, Igen, Lego, ez a gép a készítője. És az a vicces, hogy ugye olyan precízen készülnek igazából, hogy még az 1970-es évekbeli kockákat is össze lehet rakni a mai kockákat. Ja, hogyan? Hát mondjuk ezek standardek, tehát hogy most ezen mit lehet elrontani? Mondjuk ott van 2, ami úgy... Hát jó, hogy az évek alatt nem változik sem. De szisztiketeket, hogy átmennek ott, eljönnek errefele, itt a feletek, majd ezek a feletek mennek befele a gépbe. Ja. Ott látszik, itt bent a gépnél, hogy ott van egy ilyen Ja, egy cucc, frés. ott van egy extruder benne, és az extruder benyomja. Az adagot, és akkor a prés nyomja bele. Ja, értem. Tehát Tehát az már akkor... fel van melegítve teljesen, és ott van a szerszám igazából. Ó, de jól néz ki. És ez egy ilyen tök egyszerű szerszám. Ugye vannak sokkal nagyobbak. Van benne be is levegő, meg minden. Mert amikor kijön, akkor ott azok kilökődnek. 0,5-be kéne felvenni. Mi? Ez ott van egy kígyó. Tényleg ott van benne egy kígyóka. De hallod, még ez is Lego. Ilyen Lego fenyőfák a fű. Ja, tényleg. Tök jó. Mondjuk gondolom, hogy a utcában képítve valami tartó dolog. Gyanúsan nem önmagát tartja. Hát ez a... Nem is tudom hány méter magas, most hirtelen elfelejtettem, de 10 pár, 15 körül. Minden szinten építettek rá valamit pluszba, amit így meg tudsz lesni. Wow, ez nagyon menő. Majmok, de valaki ledobottam. És majmocskák. Ja. Ja, Nincs sem, csak mondjuk. tényleg azon nincs. Ezt a menő. Az egy, azt tudja, hogy egy megvásárolható. Ez. Az ott hátul. És ez egy. Ez még egy, az még meg egy harmadik. Wow, de jó. Ugye belenagyítok. És ez még mindig ugyanaz a fa. És a tetején van egy darú. Mert ő még építkezés alatt van, hát beszarok, de jó. De várjál, akkor mondjuk nem hiszem, hogy olyan vázon is alapul, mint ahogy ott látszik. Szerintem biztos van benne valami erősítés, vagy valami váz. De jól néz ki. Nagyon jó. Ja, és akkor itt még nincsenek rajta a levelek se. Aha. És ott viszi a levelet a daru. De és ott vannak a munkások. Látod, még ott a legfelső szinten is munkások vannak, meg ott is.
Hallod, a daruban is van munkás ott fönt. Ott dolgozik. Csak beolvad. Ez nagyon menő. 0,5-ös látószögkel, úgyhogy lehet, hogy egy kicsit torzít. De ez a dupló dino. És ott van a tojás is. Ez egy művész dino. Ez nagyon menő amúgy. Ez nagyon jó. Aztán lenéztem. Jó, te még ne spoilerezz le nekem, hogy mi van még. Tele van bombikkal. És arra egészen föl. De a kicsi is. Hát ez hihetetlenül jó pofa. És akkor itt van a másik dinónk. Éj. De szerintem ez azt vonultatja föl, hogy az dupló. Igen, ez dupló. Ez legő. Ez sima Lego. Sima Lego kockákból van. De ez mennyivel smooth-abb amúgy. És látod, hogyha oda benézel, látszik a szeme. Jaj, de édes, ott a húsia. Nézd, olyan twistes nyalókát fog. Igen, látom. Erre ráközelítek, és akkor látszik a Lego is. Megvenni pár millió forint. De milyen durva ezt megtervezni, nem ez technik. Ja, ez a technik? És látod, mindegyiknél van különböző pumpkin is most. A baba is van, tojás, és tényleg ennek is jégkréme van. Így kevésbé ijesztő, tudod? Már erre is ránegyítek kicsit. Hát ez hatalmas. Ezt megtervezni. Nézzenek, meg lába van a tojásnak. Sem más stílusúak. Ezek ilyen negyedik rációk, és akkor ott van ő például egy japán csajszi, aki ezeket építi, gondolom Disney rajongó. Ott van. Tamami Takado. Ez pedig nem tudom. Ez nagyon egyedi, de ez a bálna tényleg nagyon jól néz ki. Ja, nem az, hogy mi az, hanem hogy milyen stílus ez. De ő meg egy japán faszi. Takuya Fukugawa. Ja, itt látod a belsejét? Aha. Látod, hogy Darth Vader síjjel? Ott van R2-D2 is, megy föl, vagy le. Mennyezeti lámpa átváltott lilára. Na most kék. És ez a rengeteg kis részlet, amit beleraknak. Nem? És még a lámpák is világítanak az autóknak. Azt látod? Aha. Ja, most akkor azért lett kék szerintem, mert most este van, nem? Nagyon-nagyon részletes van. Látod a vonatot le. Jó, tényleg. Dazu kommt Tényleg látszik a vonat. Építkezések. Az is mozog. 2 van. Nem tudom, hogy hol megy éppen. Ja, várom a vonatot. De most jön. Most jön. Igen. A vonat. Megint este lett. Úgyhogy mindjárt mutatom ezt is. És itt vannak a kis felhőkarcolók. Hihetetlenül jól néz ki amúgy. Lego City. Itt van benne a stadium. Megy a foci. Building lessons.
van parkolóházuk is, de látszik, hogy Halloween-i a téma, mert ott vannak is. Látod, ott a szellemben, meg tiszta Halloween-i téma van. Aha, nézd, ez mozog. Mi a daru? Aha. Az előbb balén meg. Várom. De tetszik, hogy világítanak amúgy ezek a leszállópályákon, meg ugye ott a helikopter is. Van billboard is, hogy hívják ezeket a nagy táblákat? I got my eye on you. Vagy mire gondolsz? Nem. Ja, az hirdetőtábla? Ja, hirdetőtábla. De ezeket a részleteket akár el lehetne nézegetni, hogy itt mik történnek egyes helyeken. Ne. Megint nappal van. De ez például van áshatás is. Nem, de ott is van bent szellem. Most mozog. Ja, itt meg itt, még a hullámok is megvannak. Hallod a sirály hangot? Sirály hang is van. Oh, the English pub, fish, Luigi's. Hallod, itt minden van. Godbricks. Nagy LMBTQ zászlók is vannak. Ha? Igen, ez egy donut. Azt néztem én is. Mozog a helikopter. Újra este lett. Úgyhogy így szebbek. De itt van például egy ilyen modern ház is. A kórház. Taxi, de belátsz a színházba is. Nem tudom, Moby Dicket akarnak, vagy fogalmam nincs. Nem, belátsz a színházba is. Ott van a... Hogy hívják azt a mesét? Azt, amiben ők vannak, ezek a papettek. Nekem sincs hirtelen. Ja, Szezám utca? Ja, lehet, hogy az. Nem tudom. Igen, ez az. És akkor itt végig látod. Nézd, ő váltogatja a színét. De van szél, ott van a metró bejárat, vonatbejárat. Ott van vasember. Meg Superman is. Látod? Ott van vasember, meg Superman, ott lógnak az erdőben. De hogy olyan részletek, bakker, fönt az összes antenna, és a többi. Telével. Hihetetlenül jól néz ki. Ott van egy ilyen kis öböl is. Aha. És látod, hogy megy a grillnél a láng? De ez inkább ebből a frenzesből van, nem? Igen, ez az, hát látod a kockáknak a színét is. De víz maga is milyen gyönyörű. Azt nézem, hogy a maga a színátmenet a víznél is. Csinálni ilyen dolgokat, most ide beállította, és ez lett az ő címlapja. Az enyém az menőbb volt. És oda be tudod rakni. Igen. És mindenhol le kell csippantani a karkicét. Ez a történelmi része, hogy hogyan kezdődött itt a fajáték készítésből. Ez a history része van, ugyanúgy ki vannak állítva mindenféle régi készletek, meg újak is.
Meg itt van egy ilyen szintén interaktív rész, ahol becsippantod a kis karkötődet, ugyanúgy, mint eddig, és akkor ki tudod válogatni azt, hogy neked melyik volt meg. Vagy végig tudod nézni itt az albumot. Hol tartasz? Ja, már az újabb technikáknél? Na, de még ez 2006. És akkor így lehet így jobbra-balra is tekerni, attól függ, hogy melyik évben, hogy mennyi jött ki. És akkor elteszi a kis gyűjteményedbe. A Bionicle, jó, ezt tudom, nekünk az a barna tuti meg volt. Ez meg volt nekünk is, erre emlékszem. Az a lényeg, hogy vannak ilyen kis részek mindenhol, és megadják, hogy mekkora lehet max a halad, meg milyen hosszú. És akkor te magad csinálsz egyet, az enyém az egy ilyen szivárványos, nagyon vadcápa. Vagy hát nem tudom mi ez. És akkor utána bele tudod tenni abba a virtuális akváriumba. Meg hogyha akarod, ide is fel tudod rakni a saját kis művedet. Egyébként nagyon jók vannak, ezek a fogasak nekem tetszenek. Azt mindjárt megvárom a Kristófét. Az övé az ennél sokkal művészibb, tehát hogy a Szenilla az egy kicsit jobban néz ki. Nézd róla a képet közben. Ugye az állatról. Tehát megvárom. Látszik, hogy kilegózott többet kiskorába. Nagyon menő lett. Ott úszok, ott csillogok még. Aha. Szerintem jó. Fotózz be. Jó? Nem, jó, ja. Na most jó lesz. Jó. Jó. Csinálj neki. Várjál, nem is kell. Hát ez Szenilla. Aranyos! Cuki. Na és akkor most majd eljön innen. Oda, bejön a vízébe, beúszik. Elvelted a sajátodat. Ott vagy. Én kiteszem oda. Tedd oda ki mindjárt. Még megnézem, hogy hova mész. Ja, itt van az. Mindenki tippelt, melyik megyünké. Itt kell szörnyet. De amúgy... De! Mi a szar? Ez tart sokáig, hogy fölérjen odáig. Hogy bugizik? Az enyémnek van keze oda, de mondjuk lehet, hogy pont ide teszi rá, nézd. Lehet. Tudom, annak érzékelted, én nem. Ó, most jön a kacsám hozzád, kijött onnan a dobozból hátulról. Jó! Együtt nyomják. De az mi az a két kocka? Nem tudom, mi az a random két kockot nekem. De az én szívembe is berakott plusz kockát, ami nincs ott. Így. A stop motion-ok. És azt mondja, hogy neki nincsen semmi baj. Nincsen semmi bajom. Akkor miért csinálod? Mert már elkezdted?